A Karpras Total Riverline egy olyan damil, amelyet elsősorban folyókon való horgászathoz terveztek. Ezért ezt a damilt csak erősebb, 35, 40 és 44 mm-es átmérőben gyártják, mert a folyókon vékonyabb damillal nem igazán ajánlott horgászni. Mivel a folyókban rengeteg kő és különféle akadály található, ennél a damilnál elsősorban a magas kopás állóságra helyezték a hangsúlyt, hogy kibírja ezeket az akadályokat. Barna, áttetsző színben készül, hogy minél jobban beleolvadjon a vízi környezetbe vagy a környezetébe, és így a halak számára a lehető legkevésbé legyen látható. 1000 méteres tekercsben árulják, és minden 250 méternél van egy címke a damilon, tehát 250, 500, 750 méternél. És most gyertek velem a tesztstúdiónkba, hogy megnézzük, milyen valós tulajdonságai vannak a damilnak. Hogy teljes mértékben megbízzatok a Karpras damilokban és zinórokban, minden egyes tételnél megmérjük az átmérőt és a szakító szilárdságot. Először is előveszem a precíz tolómérőt, amely 100 mm pontossággal mér, és ellenőrzöm az átmérőt. A Total Riverline damil, amely 35 mm-es, pontosan 35 mm. A szakító szilárdság méréséhez ezt a precíziós tesztpadot használjuk, amelyre csomó nélkül rögzítjük az anyag egy darabját, és abban a pillanatban, amikor a zsinór vagy damil elszakad, a gép rögzíti a tényleges szakító szilárdságát. A damil készen áll a tesztke. Indítjuk! A címke 8,1-et az net. Ez a damil kicsit a határérték felett van, 8,94 kg-ot bír. Ha többet szeretnél megtudni erről a damilról, nézd meg a weboldalunkat www.nico.hu.